ott állnak egy cidrát az asztalon, már nem az alkotmányasztalon, de olyan asztalon, hogy elmentem az Antonio Banderassal Gizi. Kurva pipa lettem, mondom, az anyja is. Rohanok, megyek a kocsmában, mondom, Feri, nem láttad az asszonyt? Azt mondja, most ment itt el az ablak alatt az Antonio Banderasra. Nagyon pipa lettem, mondom, hova? És én bementek a motelba, megyek a motelba, mondom, Imre, így hívják a portát. Mondom, Imre, nem láttad a Gizit? És fölment szobára az Antonio Banderasra. Rohanok, hanyasszó, 14-ek, dörömbölök, kopok, nem nyitnak ajt. Hogy neki az ajtónak betöröm, ott áll az Antonio Banderas, gyönyörű, lebarnulva, kocka hassal, állam, leolajozva. Ott áll mellette a Gizi, a csimbókos, zsíros, őszínű hajával, a lógó löttyet melléjével. Én úgy elszégyeltem magam.